láthatjuk, keresztapát ismét meglették valamivel, kivételesen kedvenc csemegével, hogy ez a szép októberi délutánon is nagy-nagy élvezettel. Már nem posztoltuk elő a fagyivel. Mindegy, menjünk. Keresztapa úgy dönt, ő is megajándékozza valamivel testvéreit. Mit is a fiú? Úgy látszik, az egyik túl nagyot kortyol. Majd a zsúfolt program miatt keresztapa taxiba száll. A taxis érdekes módon nem tiltakozik. Ne lőjetek, én is a putyilógyárból jöttem. Ez aztán folyik. Szálljon be! Meg kellett. Szuper, gyere! Keresztapa testőrei átfésülik a terepet, ugyanis keresztapa a legjobb, legkedvencebb játékot fogja játszani. A baseballt és a koronglövészetet ötvözi. Íme már is megjelent a színen keresztapa átöltözve, így aztán a legfessebb legény szélesebb vidéken. Ott van mellette elmaradhatatlan Padréja, aki minden egyes labdát megállt. Oké. Minden rendben, keresztapa megérkezett. Elviszem el. Oké, indulhat a játék. Kész. Ennyi. És íme, most jön keresztapa. Na, hát ezt egy kicsit gyakoroljuk, de most már biztos eltalálja. Na, hát majdnem. És fölfelé nézve mindenki a közben. Igen! Sikerült! Puff! Na vajon hol lehet a labda? Gyerünk fiúk, keressétek meg! Na, vajon most megmutatkozik-e? Milyen jól képzettek a testőrök? Sikerül-e megtalálniuk az labdát? Úgy látszik, nem értem. Hol lehet? Megvan? Megvan! Ezt a földi örömet. Megtaláltam! Vissza! És ebben a pillanatban észrevették kameránkat. Keresztapa ismét üt. Hát ezt még gyakorolni kell. Azt a néger élet. Oké. Jaj, de szép. Ezt nem kellett volna. Szegény fiú, de reméljük a legjobbakat. Hogy kiterült? Úristen a padre! Mégse reméljük a legjobbakat. Mit tesz rá? Ha jól látom, Biblia? Nem úgy néz ki, mint a Biblia. Egy könyv. Lenin összes műve. Jézus Isten! Ennyi volt szegény fiúnak. Ennyi. Ez katasztrófa. Ezt a pofát? Már el is mondhatják. Semmi értelme a sajnálatnak. És itt a mi kedvünkért a fiúk összeálltak egy csoportképre. Bal szélen látható The Big Boy, vagyis Chuck McVer, mellette Mr. Camphor, itt a keresztapa, itt a Padre, és itt Fuck, az Ukmuk nevű trióból. Íme a keresztapa, a szájában az elmaradhatatlan szivarral, Padre kezében szent könyveink és Istennek a kereszt. Túlvilági mosoly az orcáján. Itt pedig szemtől szemben vagyunk keresztapával. Ezt a csodálatos csapatot eddig még senki sem tudta legyőzni. Igaz, nem is próbálták. Itt pedig keresztapa jó kondícióját őrzi. Csodálatos tempóban fut, mellette a két testőr teljesen kifáradva. Hopp, egy ugrás. Miért ugrottak ekkorát? Aha, észrevették a besúgót. Hát ennek már azt hiszem, hogy befellegzett. Mi történik itt? És tényleg, jóslaton valóra vált. És ennyi volt. Nézzük ki miért szavaz rá.
mit mond az utca embere? Szavazok a négyára! Mit mond a volt gimnazista fiú? Mehet. Éljen a négyá! És mit mond a volt gimnazista lány? Mondjad. Szavazzatok a négyára, mert nagyon helyes fiúk vannak. És végül mit mondanak az oldások? És most oda nézel a kamerába, és jó hangosan rajta. Most pedig bemutatjuk azt a folyamatot, ahogyan a múzsa homlokon csókolta az alkotókat. Most ne vegyél még szexi! Ez akciós csoport. Közben komolyan. Jó, vissza, vissza. Miért? Nagyon jól csinálod, ez az. Ezzel feledbe vágja kurva él! Röhög, ne röhögjél, bazd meg! A Sanyi már nem biztos. Ne röhög, szaros seggű! Várj! Tampolj, vegyük már egy fel! Nem jössz már neked. Addig inkább egy főcük fülőre. Santa. Nem bír. Azt nézzek, úgy röhög, baszki, hogy lehet valaki erre barom? Nem nézek oda. Figyelj, és tényleg fél.